Ha már az edzőknél tartunk, én úgy gondolom, hogy nem foglalkoznak eleget a gyerekek mentalitásával, de majd te ezt ki fogod fejteni. Türelmetlenek és versenycentrikusak az edző gondolkodása. A hétvégi mérkőzés eredménye a sokkal fontosabb a hétközi munkánál. Sokszor látom, hogy a gyerek az már nem cél, hanem eszköz. Így van. Többségében így van. És itt sikkadhat el, vagy itt jön elő az, hogy nem a fejlesztésen van a hangsúly, ami a neked a vesszőparipád, az alapozás, a fejlesztés, az edzéseken van, hanem a teljesítményfókusz nagyon-nagyon előtérbe kerül. És ez már nem a gyerekről szól, ez a rendszerről szól. Az adott klubnak a sikerességéről szól, és értem én, ha sikeresek, akkor több gyerek megy oda, tehát lehet ez egy 22-es csapdája is valahol, de hogy talán itt a szülői edukáció is itt van, hogy mitől jó egy klubcsapat? Attól, hogy megnyerik a korosztályos bajnokságokat, vagy attól, hogy tényleg egyfajta fejlesztés Hát attól van? függ, hogy milyen értékelési szempontok alapján dolgozik.